A Mohács 500 versíró pályázat második helyezettje Samu Violetta Mohácsi Vész című alkotása. Samu Violettának több antológiában jelentek meg novellái, versei, illetve nyomtatott és e-book formátumban könyvei is. Úgy véli, a megszülető írások lelkünk egy darabját is magukban rejtik. Violet C. Landers, Mohácsi Vész, avagy legyőzötten hová mész. Nincs vész, míg élsz, nincs vész, míg hiszel, s nem baj, ha az özönvíz jön, s a túlpartra viszel, mert az áradaton túl, ahol a fény kigyúl, ott a part. Harcolj hát, gyáva, gyerünk, kard ki kard! Legyőznek és elnyomnak, vagy csak az elmét fogva tart. Míg az életlág nyalobog benned, a padlóról ezerszer is fel kell kelned. Hiszed a sorsot, féled az Istent? Mit tennél meg a hazádért? Semmit, vagy mindent? Annyi szent, hogy én küzdök, míg a vérem folyik, harcolok azért, ami jár, s nem azért, ami megadatik. Most kellene neked is így tenni, jönni, álmokat szőni, megmutatni, hogy több vagy, mint egy céltalan ember, aki küzd bármi és bárki ellen. Mert küzdeni kell. Bal sorson túl önmagunkért, a rokonokért. Jöttek a németek, csehek, lengyelek, igaz barátok. Ezeken túl is mi mindig számíthattunk rátok. Rajtunk ezért nem fogott sem gyász, sem török átok. Feltámadtunk akkor is, és most is. Láthatjátok. Baromi nehéz, amikor a vesztes múltba révedsz, s ha azt hiszed, emiatt feladunk bármit is, nagyon tévedsz. Emlékké lesz, amit szájról szájra meséltek az ősök, tudva levő, hogy így születnek az igazi hősök. Az idő szállt, századok teltek és múltak, de a feledés homályán túl se alkonyultak. A véres romokon aztán szép új város épült, s a vereség emlékként így is megszépült. Jövőbe vetett hitetek Mohácsra vessétek, s bármi nemű törekvéseit ki ne nevessétek. A bátrakhoz szívesen szegődik a szerencse, az eljövendő jót mindenkinek ez jelentse. A dicstelen múlt zord árnyai köddé váltak, újra reményt hoznak, édes, szép hazánknak.